A legjobban várt sorozatok és mozifilmek listája után ma összegyűjtöttük nektek a legjobb idén megjelenő könyveket fantasy, young adult fiction, horror és thriller témakörében. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdv újra a csatornánkon! Isten hozott minden új nézőt is, reméljük, hogy belőletek is hamarosan törzs vendég lesz. Az idei év sok izgalmas új könyv megjelenést tartogat, bár előre szólunk, hogy mi az eredeti angol nyelvű verziók megjelenési dátumát fogjuk majd itt elmondani, szóval az, aki magyarul szeretne inkább olvasni, annak egy kicsit még várnia kell, még a fordítás is elérhető lesz. Témakörénk természetesen azok lesznek, amiket mi magunk is szívesen olvasunk, vagyis fantasy, young adult fiction leginkább a lányoknak, horror és thriller pedig leginkább nekem, bár vannak átfedések. Sorrendet most nem állítottunk fel, hiszen annyira különböző könyvekről van szó, hogy lehetetlen lenne őket egymással összehasonlítani. A fiatal angol írónő Francesca May március 29-én megjelenő könyve a Wild and Wicked Things egyike 2022 legjobban várt könyveinek, annak ellenére, hogy az írónő még nem sorolható az igazi sztárírók közé. A cselekmény egy Crow Island nevű szigeten játszódik az első világháború után, ahol azt suttogják az emberek, igazi varázslat lappang a felszín alatt. A főszereplő Annie Mason csak azért van a szigeten, hogy rendezze néhai apja hagyatékát, de olyasmibe csöppen, ami egyszerű romantikus, kísérleties és halálosan veszélyes fekete mágiával teli. Alig várjuk, hogy elolvassuk. A The Final Girl Support Group írója, Grady Hendrix új, egyszerre vérfagyasztó és szórakoztató könyvvel jelentkezik július 12-én, amelynek címe How to Sell a Haunted House, vagyis hogyan adjunk el egy kísértett házat. A múltad és a családod úgy tud kísérteni, mint semmi más, írja az író. A történetben egy testvérpár próbál dűlőre jutni örökségükkel egy kísértet járt a házzal, miután a szüleik koronavírusban meghalnak, ők pedig az anyagi csőd szélén állnak. Egy másik New York Times bestseller író Holly Black is új könyvet publikál idén május 3-án, melynek címe Book of Night, és amely állítólag Leigh Bardugo Ninth House című regényéhez hasonló titkos társaságokról és tiltott szertartásokról fog szólni. Charlie halvilágában az árnyékok megváltoztathatóak, szórakozás és kozmetikai céllal, de a hatalom és a befolyás növelése érdekében is. Megváltoztathatod valakinek az érzéseit vagy az emlékeit, de az árnyak manipulációjának ára van, és akár órákat vagy napokat is elveszthetsz az életedből. Az árnyékod magába foglalja azokat a részeidet, amelyeket rejtve akarsz tartani, egy második élet, amely néha saját életet él. Simon St. James legújabb thrillerében, a The Book of Cold Cases-ben egy bűnügyi blogger történetét követhetjük végig, aki olyas valakivel készít interjúsorozatot, akit felmentettek ugyan egy brutális gyilkosságsorozat vágya alól. Egyáltalán nem biztos azonban, hogy ártatlan. A vérfagyasztóan izgalmasnak és fordulatosnak ígérkező regény március 15-én jelenik meg. Cassandra Clare az árnyvadászok megalkotója, aki amúgy az előbb említett Holly Blackkel közösen is írt már, és Leigh Bardugoval is közeli barátságban van, híres arról, hogy mindig trilógiákban gondolkozik, ha írni kezd egy új történetet. Legújabb trilógiájának, a The Last Hours-nak harmadik kötete idén november 1-én jelenik majd meg, Chain of Thorns címmel. Egy újabb árnyvadász generációt bemutatva, amelyben nagyrészt a régi árnyvadászok gyermekei szállnak majd szembe a sötét erőkkel. A könyvben több utalás és átfedés van az írónő egyéb trilógiáival, ezért a fenök biztosan nem fognak csalódni. Már szinte személyes Twitter ismerősünknek tekintjük Michael Connellyt, aki már több tweetünket is kedvelte. Bár előfordulhat, hogy neki nem ugrana be egyből, hogy mi kik vagyunk. Minden esetre Harry Bosch nyomozó megalkotója már 30 éve írja az újabb és újabb bűnügyi regényeket a kőkemény hollywoodi zsaruról, amikből az Amazon Prime Video készített is egy filmsorozatot Titus Welliver főszereplésével. A legújabb könyvet november 8-án jelentetik majd meg, és egyelőre még nincs végleges címe. Csak annyit lehet róla tudni, hogy egy újabb Harry Bosch és René Ballard regény lesz. Az amerikai születésű, de japán gyökerekkel rendelkező írónő Alma Katsu újabb horror sztoriát izgulhatjuk végig az április 26-án megjelenő The Fair World-ban, amelyről Stephen King azt írta, nehéz letenni és nem ajánlott olvasmány sötétedés utánra. A történet 1944-ben játszódik, amikor egy japán anya a lányával amerikai koncentrációs táborba kerül, ahol különös járvány üti fel a fejét. Az először náthaszerű tünetekkel, majd agresszivitással és végül halállal járó kórról kiderül, hogy egy félelmetes démon okozza, amely mintha a kislány gyerekkori meséjéből lépett volna ki. Chuck Wendig, a nagy sikerű The Wanderers írója fergeteges folytatást ígér lebilincselő regényéhez, amelyben látszólag véletlenszerűen kiválasztott emberek indulnak el egy közös cél felé, egy csapatba verődve zombiszerűen kikapcsolt életfunkciókkal, egyedül egy dologra koncentrálva, mindenen keresztül eljutni a titokzatos és ismeretlen cél felé.
eközben a földet egy halálos járvány sújtja, és szélsőséges katonai csoportok veszik át az irányítást. A július 6-án megjelenő Wayward egyike a legjobban várt idei könyv megjelenéseknek. A horror nagymestere Stephen King általában évente jelentkezik egy új novellával tavasszal, és egy regénye nyár végén, ami elképesztő teljesítmény a 74 éves írótól. Idei regénye a Fairy Tail szeptember 6-án jelenik meg, több mint 600 oldalas terjedelemben. King saját elmondása szerint a világjárvány elején feltette magának a kérdést, mit írhatna, ami boldoggá tenné. Így született meg az átlagos középiskolás fiú története, aki megörökli egy párhuzamos világ kulcsait, ahol a jó és a rossz harcban áll, a tét pedig nem csak annak a világnak, de a mi világunknak a fennmaradása is. Március 15-én jelenik meg a 6 kötetesre tervezett From Blood and Ash sorozat 4. része Jennifer Almenchaut-tól The War of Two Queens címmel. Aki még nem ismerni a sorozatot, az egy magával ragadó, akciódús, addiktív és váratlan fordulatokkal teli fantasyre számítson, amely tökéletes Sarah J. Maas és Laura Talassa rajongóknak. Az alaptörténet főhőse Poppy, a lány, aki arra született, hogy új korszakot hozzon a világra, de ezért a kiválasztottak minden terhével és kötelezettségével kell élnie. Nem szólíthat vagy érinthet meg senkit, csak néhány kiválasztottat. Aztán megjelenik egy titokzatos aranyszemű férfi, Hawk, aki őrzőjéül szegődik, és amikor a természet feletti lények támadásai egyre gyakoriabbá válnak a királyságban, egyre közelebbi kerülnek egymáshoz, és minden, ami addig egyszerűnek tűnt, egyszerre bonyolultá válik. Poppy pedig lassan rájön, milyen sokan kívánják a vesztét. Ezek voltak az általunk legjobban várt könyvek, de szívesen vennénk, ha ti is hozzátennétek a ti legjobban várt könyveiteket a listához a komment szekcióban. Ha pedig támogatni szeretnétek minket, akkor elmondjuk, hogyan lehetséges. Először is lájkoltok, feliratkoztok, és megosztjátok a videónkat, ennek nagyon örülnénk. Aztán követhettek bennünket közösségi médiában is, sőt, van egy új hírünk is. Nemrég indítottunk egy 2 hete megjelenő podcastot, amelyben filmes kihívásokat, teszteket és kvízeket hallhattok a lehető leglazább hangvételben. Minden linket megtalálhattok a videó alatt a leírásban. Mint mindig, most is várjuk a véleményeiteket, hozzászólásaitokat, és minden egyes kommentre válaszolunk. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, találkozunk legközelebb. Üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok!